Boldog új évet, Frodo! De hát akkor nem beszélek tovább, akkor vágjunk is bele, és akkor nézzük az első negatív kommentet. Na, mert... De ez mi a f***? De ez mi a f***? Gondol rám! Hát de gondolnának rám, már rég nem lennék itt! Hát már attól lennék, enném a kajámat! Igen, mint láthatjátok, kopasz vagyok, úgyhogy ez alá a videó alá nyugodtan jöhetnek a kopasz, manófejű kommentek. Halló. Jó. Aha, csak én a videó felvétel közepén vagyok. Na, halló. Halló, jaj, ez láttam, főztük kaját, meg fölheted be a videóra? De most nem ismersz engem. Ha esetleg nem látnátok az előző részeket, akkor ebbe a sarokba megnézhetitek. Ezért újabban a kutatók több csoportja is vizsgálja, miért és mikor tűnt el az ősember testét teljesen beborító szőrzet. Vajon mikor tűnhetett el? Nézzünk utána! Nézzük meg a teóriákat! Nézzünk utána! Jönnek velem, kedves nézőink! Nézzük meg, hogy mik a tények! Ez kurva jó, azt mondják fél perc és egy... Mellé nyomtam. Hát pont ez a jó. De nem jó. De nem. Úgy azt vagy. Jaj. Ja. Nincs vagy, nézz bele a kamerába. Oda. Igen, ügyes vagy. Na mennyi szaglasszal? Bakker, megkomod. Nincs erre idő! So, I may be skating right now, but mostly I'm gonna be skating in my garage. Ez tök könnyű megcsinálni, nézzétek. Hey, what's up, guys? Hey, what's up, guys? Ezért kezdték őket vadászni és kanibál módjára elfogyasztani. Kedves dr. Judith Rich Harris, mennyi extázi tablettát vettél be, mielőtt ezt kitaláltad? Na, srácok, már itt készülöttem aludni, meg már majdnem elaludtam. Ugye láthatjátok, fél 11 van. De ez a macskos kis bogár nem hagy engem aludni. Úgyhogy leveszem a papucsom, és így meg... Flash Commando, úristen! Milyen hülye név ez? Hogy ki talál ki ilyen fogyatékos neve? Vicces YouTube csatorna nevek. Három ilyen szar videót már megcsinált, ez elképesztő. Akkor ennyi is lett volna a második téma, ugorjunk át a harmadikra, ami pedig nem más, mint... Dün. A rocha sanfoneira, a noite é uma criança. Eu entrei nessa dança pra dançar forró quentão. Forró que tem molejo, a juventude gosta. A coisa pega fogo quando apaga o lampião. Nechce nočas víno točí, za 50 proliečák. Uram, ki maga? Mit keres Bejöttem. Most azonnal hagyj el a házam! Jó, oké. Jó napot kívánok! Ez itt a Gerej News, és a gerelyhajtással kapcsolatos híreket fogom maguknak elmondani.
Na, a következő szó pedig tiszt. Mi lenne, ha azt mondanám nektek, hogy rosszul nyitottátok ki a banánt? Be fogom bizonyítani, hogy ez egy baromság, hogy a másik végénél kell kinyitani. Hazug disznó. Azt mondja, hazug disznó, érted? Istvánné szagos. Hát akkor az Istvánné gyorsan fürödjön meg. Szarik. Jól néz ki a pogácsa, szívesen kipróbálnám. Mivel ebben kezdő vagyok, szívesen megnézném a videót is, de nem lehet lejátszani. Tudsz ebben segíteni? Köszönöm. Itt van egy szakértelmemhez való feladat. Milyen videót? Ebben segítségemre lesz egy banán, aminek jó hosszú szára van. Direkt olyat választottam, aminek jó hosszú szára van. Olyan, mintha már jártam volna itt. Ugye nem tudom. Vijay Kumar durva. Depois que não se para, hoje longe de bom. Ki fogom nyitni a száránál. Rosszul fogom kinyitni. Úristen, ne! Jutúrós strapacska. Finom hangzik. Falusi túrós pogácsa. Jó, de a kamerát összes törve, jó? Az. Nincs 2 percem nekem megpucolni a tojást, úristen, ne! Hát akkor 2 perc elveszik az életemből. 2 perccel kevesebbet tudok facebookozni. Jaj, ne! Kis teleki jutúró. 200 g. De jól néz ki. 600 forint! Hú! Ez itt a vicces YouTube csatorna nevek 7. része. És egyben egy kalács. Srácok, sietnem kell, mert éppen a 2-es golfpályát tartottam, és éppen hallom, hogy megjött a pizza. Zord Games. Én úgy látom, hogy ez egy igazán Zord fószer. Elnézést, mit mondott? Csak azt, hogy maga egy igazán zord fószer. Ugye nem fókuszálgat a kamera, meg. Ne fókuszálgassál. Na és jön a mai videó utolsó szója. Atombaszó. Olyan kicsi a f***ot, hogy meg tudsz baszni egy atomot. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, és akkor